Üdvözöllek a Szabadúszó Születik Podcast legújabb részében, én Keleti István vagyok, a szabadúszó szolgáltató vállalkozók árazási tanácsadója és mentora, és ebben a részben azt a témát fogom feszegetni, hogy ha azt érzed most, hogy nem megy az üzleted, nem tudsz pénzt csinálni, vagy esetleg még csak most fogsz elindulni vállalkozóként, és tartasz ettől, hogy vajon fogsz-e tudni pénzt csinálni, fogsz-e tudni elég pénzt termelni, vagy már elindultál, és úgy érzed, hogy ez nem megy neked, akkor szeretnék adni egy új nézőpontot, ami szerintem át tud forgatni, át tud segíteni ezen a kérdésen és ezen az elakadáson, ezen a nehézségen. Vágjunk is bele! A háttérsztori csak, hogy egy picit megvilágítsam, hogy miért hoztam be ezt a témát, az az, hogy most tavasz végén, nyár elején eldöntöttem, hogy a webes kivitelezői munkáimat szépen sorban leépítem, és nem is vállalok el most már új megbízásokat. Jött mostanában is több megkeresés, és ezeket már nem is vállaltam el, mert hogy rájöttem tavasszal és így nyár elején, hogy én az árazással akarok foglalkozni. Én abban szeretnék segíteni vállalkozóknak, nem abban, hogy készítek nekik egy weboldalt, hanem abban, hogy a vállalkozásukat anyagi oldalról rendbe tesszük. És ez viszont, ez a döntés, fontos, hogy ez egy döntés volt az én részemről, hogy jó, amivel az elmúlt 1-1,5 évben foglalkoztam, hogy webes kivitelező leszek, és akkor ebbe az irányba megyek, és ebben képzem magam ilyen-olyan szempontból, és ezzel foglalkozom, ezzel keresem meg a pénzem, vagy ezzel csinálom meg a pénzem a vállalkozásból, ezt szépen lassan leépítem, és gyakorlatilag témát vagy iparágat váltok, nevezzük akárhogy. És ez bizony megakasztotta az én bevételeimet. Mert amiből jött a bevételem, azt elég hirtelen és drasztikusan elkezdtem leépíteni, és ez egyébként egy hiba volt a részemről talán, miközben a másik, az új téma még nem épült fel, még nem volt meg a kellő ismerettségem, egyszerűen nem jutottam el elég emberhez ezzel a témával, és nem tudtam elég jól kommunikálni ezt az egészet, hogy ez miről szól, miért jó neked, hogyan működik, miért éri meg, és hogyan fogsz te ebből profitálni. És az egész kommunikációt nem találtam ki még elég jól, nem teszteltem ki, és nem volt egyszerűen ez így felépítve, és nem volt elég idő adva ennek az egésznek, hogy felépüljön. És pont ezért megakadtak az én bevételeim is, hogy egyszerűen az egyik az elapadt, a másik még nem indult be úgy igazán. És erre rájött még ugye a kataváltozás a nyáron, a rezsiemelés, csomó minden más is igazából. És így felmerült bennem ez a kérdés, ami a témánk ugye most, hogy vajon én tudok elég pénzt csinálni a vállalkozásomban? Tudok annyi pénzt termelni, hogy én és a családom jól éljünk ebből a vállalkozásból? És abból, amivel én foglalkozom? És volt elég sok nap, amikor ezen vekengtem, hogy hát az egyik már leállt, a másik még nem indult be úgy igazán, hogy akkor most mi lesz igazából, akkor én most tudok pénzt csinálni, vagy nem tudok pénzt csinálni? És egyik nap így elgondolkodtam azon, hogy hát mi lenne, ha nekem most vissza kéne mennem dolgozni. És mondjuk visszamegyek a bankszektorba, ahonnan eljöttem ugye, és onnan váltottam, és lettem szabadúszó. Mit is csináltam én a bankban? És ennek kapcsán elgondolkodtam, hogy én az utolsó éveimben viszonylag rendszeresen csináltam ilyen kis mini hobbi projekteket, hogy elkezdtem a rendszerekben, az adatokban turkálni. Itt egy kis technikai hiba, ott egy kis emberi figyelmetlenség,
évekkel ezelőtti emberi figyelmetlenség miatti beállítás, módosítás, vagy elrontott beállítás a rendszerben, ilyen-olyan kedvezmény beállítása az ügyfélnek, amit vissza kellett volna vonni például, és ezek így ott maradtak a rendszerben hibásan. És ezeket már én így az elmúlt években így felfedeztem, hogy itt is van egy kis probléma, ott is van egy kis probléma, de hát ezek ilyen apró cseprő dolgok igazából, senki nem kérte egyébként sem, hogy ezeket rendbe kéne tenni, nem is volt ezen fókusz senkinek a részéről gyakorlatilag, de az utolsó években volt bennem egy ilyen kis, hát most úgy fogalmazok, hogy unalom, hogy amit nekem napi szinten kellett csinálni, meg a nagyobb projekteket is, egy idő után ugye az embernek ez már többé-kevésbé rutin. És egy kicsit ezzel már unalmassá is válik. És ezek eszembe jutottak, hogy voltak ilyen-olyan problémák, beállítási elcsúszások, akkor ezeket szedjük össze, hogy akkor mit lehet ebből kihozni. És ezeket elkezdtem szépen sorban összeszedni a napi munkám mellett. Tehát ilyen napi 1 max 2 órában így pluszban ezeket így elkezdtem összefésülni, összekalapálni, és aztán ezeket összepakoltam egy táblázatba, a prezentációba. Szóval a napi munkám mellett napi 1-1 órában, ha volt rá egyáltalán 1-1 órám, mert nem is volt rá minden nap 1-1 órám, hogy ezzel a saját kis hobbi projekttel foglalkozzak, amire senki nem kért meg, zárójelben mondom, tehát ez nem volt egy igény, egy elvárás a vezetőség részéről. Ezekkel a kis összeollózásokkal, hogy én elkezdtem átfésülni bizonyos adatbázisokat, beállításokat a rendszerben, ezekkel igazából néhány hónap alatt a saját éves fizetésem többszörösét megkerestem a banknak. Itt néhány 100 000 forint, ott néhány millió forint, néhány elcsúszott beállítás miatt, és az egyik rendszer, másik rendszer, egyik adatbázis, másik adatbázis, ilyen bankszámlán a probléma, olyan bankszámlával a probléma, stb. Ezeket így elkezdtem szépen összeszedni. És néhány hónap alatt eljutottam oda, hogy igazából a saját fizetésemnek nagyjából 3-szorosát, 4-szeresét összeszedtem, hogy ha ezeket kijavítjuk, lekommunikáljuk, ha kell az ügyféllel, mert nyilván jogilag ezeknek a szabályoknak meg kell felelni, hogy ahol kell, ott ezt kommunikálni kell az ügyféllel a megfelelő módon, de hogyha ezeket rendbe tesszük, akkor igazából, ha úgy tetszik, én 3 hónap alatt kitermeltem a napi, most kerekítsünk napi 1-1 órával, kitermeltem az éves munkabéremnek, a bruttó munkabéremnek a nagyjából minimum 3-szorosát. És ez így az eszembe jutott most nyáron, hogy ha vissza kéne mennem dolgozni, mert hogy nem tudok a saját vállalkozásomban elég pénzt csinálni, hogy akkor mondjuk egy ilyen projekt az úgy megint olyan érdekes lenne, és ezt úgy mondjuk szívesen csinálnám. És így elgondolkodtam ezen, hogy ha a cégnek te tudsz termelni több mint 15 millió forintot 3 hónap alatt napi 1 órával, akkor miért gondolod azt, hogy te nem tudsz pénzt csinálni? Miért mennél vissza bármilyen céghez csinálni sok 10 millió forintot éves szinten? Miért csinálnál neki pénzt, ha egyébként csinálhatsz magadnak is pénzt? És persze az általányadózásra való áttérés miatt most már kevésbé nagy biznisz, úgymond, a saját vállalkozás, mint a katás időszakban, de akkor is a saját főnököd vagy, a saját időbeosztásod szerint dolgozol, és a legfontosabb, azt csinálod, amit szeretsz, és amihez értesz. Szóval akkor most gondold végig te is, hogy ha még alkalmazott vagy mondjuk most már vállalkozó vagy, de nem fut úgy a biznisz, akkor azt gondold végig, hogy az utolsó 1-2 munkahelyeden, az utolsó 1-2 pozíciódban kicsit ülj le és matekozzál, hogy mennyi pénzt termeltél a vállalkozásnak, a cégnek, amelyiknek dolgoztál az adott pozícióban. Biztos vagyok benne, hogy valamilyen
számot be tudsz hozni, és ki tudod silabizálni azt, hogy te nagyságrendileg kb. Milyen pénzt termelhettél meg az adott cégnek, mert hogyha mondjuk téged kiveszünk a képletből, akkor nélküled ez a dolog, az a funkció, az a szolgáltatás nem működött volna a cégben. És hogy az a pozíció, amiben te dolgoztál, az mennyi pénzt termel az adott cégnek. Szóval nem biztos, hogy te is tudsz ilyen kis hobbi projektet hozni, mint amiről én meséltem a saját példámban, de akkor is gondolkozz el azon, hogy kb. Azért valahogy ez biztos össze lehet hozni, hogy nagyjából milyen értéket teremtettél, milyen pénzt hoztál te a konyhára a cég szempontjából. És én is most, amikor a nyáron erre így rágondoltam, és így belegondoltam, hogy hello, igazából egy pár hónap alatt napi 1-1 órával tényleg én meg tudtam termelni a napi munkámon felül a saját kis szórakoztatásom miatt, vagy abból fakadóan meg tudtam termelni az éves bruttó munkabérem többszörösét a cégnek. Akkor ezt a saját üzletemben ugyan mi a fenéért ne tudnám megcsinálni? Egyszerűen át kell állítani az agyunkat, és egy új szemléletmódot kell felvennünk, hogy hey, ha én tudtam egy cégnek, egy multinak sok 10 millió forintot csinálni összességében, mert ez csak egy hobbi projekt volt, amit saját magamnak csináltam, tehát a napi munkámban nyilván még sokkal nagyobb értéket teremtettem, hogyha én tudok sok 10 millió forintot csinálni egy cégnek, akkor ezt valahogy biztosan át lehet ültetni, át lehet transformálni a saját kis vállalkozásomra. És persze tök más dolog a kettő, tök más kaliber a kettő, tehát most én itt magamnak nem tudok ilyen adatbázisokat, meg akármiket, rendszereket átfésülgetni, hogy én most találjak a saját vállalkozásomban 15-20 millió forintot kis hobbi projektként, de akkor is ott van a tudat, hogy én tudtam csinálni több mint 15 millió forintot pár hónap alatt hobbiból gyakorlatilag. Ha én tudok több mint 15 millió forintot csinálni pár hónap alatt napi 1 órában kvázi hobbiból, akkor miért ne tudnék csinálni a saját bizniszemben valami hasonlóan nagyszerű és valami hasonló értékű dolgot? És persze tök más a kettő, ugye, hogy most egyedül vagyok, szabadúszóként, vállalkozóként, és más egy milliárdos árbevételű multinál ülni egy székben, és rendszereket nézegetni, meg szolgáltatásokat és beállításokat nézegetni. Teljesen más a kettő, de akkor is a tudat az legyen ott a fejedben, hogy te igazából tudsz csinálni x millió forintot. Képes vagy rá. Ha képes vagy rá, akkor képes vagy a saját üzletedben is fejlődni, előrelépni és pénzt csinálni. Képes vagy a saját bizniszedben is pénzt termelni. És ez nekem most nyáron nagyon sokat segített, ez a felismerés, hogy hello, ha én napi 1 órában 3 hónap alatt megcsinálom az éves munkabéremnek a többszörösét, akkor ugyan miért ne lennék képes erre vagy valami hasonlóra vállalkozóként? Oké, akkor nem csinálom meg 3 hónap alatt az éves munkabéremnek a többszörösét, de akkor a kvázi utolsó munkahelyemnek csak az éves munkabérét termeljem ki, hogy ugyanazt az életszínvonalat fenntartsam. Lehetetlen? Egyáltalán nem. A 2-szeresét meg tudnám csinálni? Ja, igazából nem egy elérhetetlen dolog. Dolgozni kell érte? Ja, igen, rohadtul. Ki kell találni új dolgokat, új szolgáltatásokat? Igen, na. Hajtani kell, és nekem kell szélszelni, és nekem kell eladni a saját szolgáltatásomat, a saját tudásomat? Igen, így van. De hellóka, nem kell beérni reggel 7:50-re a munkahelyre, nem 17 óra 10-ig tart a munkaidő, és látom a gyerekeimet felnőni. Nem egy utolsó szempont, azért ezt lássuk be.
és azt csinálhatom, és úgy csinálhatom a dolgaimat, ahogy nekem tetszik. És persze, ha éppen nem jön a bevétel, akkor hajlamos az ember arra, hogy úristen, rohadt nagy gáz van, és a rohadt nagy gáz lesz, és világvége van, de te vagy a vállalkozó, te tudsz ezen változtatni. Nincs főnök, akire rá tudsz mutogatni, hogy azért, mert a hülye Józsi az nem engedi, hogy én ezt kipróbáljam, vagy ezt csináljuk, meg így alakítsuk a szolgáltatást, meg a termékportfóliót, meg a nem tudom micsodát. Nem, ha neked van ötleted, találd ki, csináld meg, fejleszd le, teszteld ki, akár alacsonyabb áron, akár díjmentesen, hogyha valami tök új dolgot találtál ki, és tartasz tőle, hogy egyáltalán ez működőképes, 1-2-3 emberrel teszteld le, és hogyha jó, ha működik, ha jók a visszajelzések, akkor megnyomadhatod pénzért a dolgot. És mi ugye a fontos, amire én is rájöttem most a nyáron, például ezzel az árazásos sztorival, hogy még nem indult be. Egyszerűen az a megoldás, hogy kevés emberhez jutsz el. Kevés emberhez jut el az információ, hogy te vagy, te működsz, te létezel, nálad van ilyen vagy olyan szolgáltatás. Tehát a megoldás és a válasz a kérdésre az az, hogy azon kell dolgoznod, hogy minél több helyre, minél több emberhez eljuss. Minél több emberrel meg kell tudnod ismertetni saját magadat és a szolgáltatásaidat, és hogy azok miért jók, milyen előnye származik abból a vásárlónak, a te ügyfeleidnek, milyen eredményeket tudsz felmutatni, milyen eredményeket tudnak felmutatni az ügyfeleid, akikkel együtt dolgozol, akiknek szolgáltatsz. Hozzál példákat, esettanulmányokat, és találd ki azt, hogy hogyan tudsz minél több emberhez, minél gyakrabban eljutni. Mert az nagyon jó, hogy egyszer, kétszer, háromszor beposztolsz egy nagy Facebook csoportba, vagy kiraksz egy Insta posztot, vagy TikTok videót, legyen bármi. Kevés, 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 kevés. Rendszeresen ott kell lenned az emberek fejében. Rendszeresen ott kell lenned a célcsoportod fejében, a célcsoportod szeme előtt. Ott kell lenned, hogy te vagy, működsz, létezel. Értéket kell adnod a célcsoportodnak. Fel kell keltened a figyelmüket, hogy hello, itt vagyok. Ilyen okosságaim vannak, ilyen jó szolgáltatásaim vannak, így segítek az ügyfeleimnek, ilyen frankók a szolgáltatásaim, és nézd meg, hogy itt van a Józsi, meg a Pistike, meg a Marika, és hogy ők, akik igénybe vették az én szolgáltatásomat, azok boldogabbak, tehetősebbek, jobban működik a vállalkozásuk, elégedettebbek az életükkel, stb. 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 Ezt nem elég egyszer-kétszer megmutatni, hanem folyamatosan ezt meg kell tudnod mutatni különböző aspektusokból, szempontokból, különböző sztorikon át. Én is most ezen dolgozom egyébként, hogy minél többször ott legyek a ti szemetek előtt. Láthattátok azt a nyáron, hogy volt egy időszak, amikor eléggé belendültem a podcast gyártásba. Ha fel vagy iratkozva a hírlevélre, és zárójelben mondom, ha nem, akkor most menj fel a szabadúszószületik.hu-ra, és iratkozz fel a hírlevélre. A Szabadúszó Születik hírlevélből is minden héten ment hírlevél. Minden héten volt valami sztori, valami tanulság, valami érdekesség, amit kiraktam a hírlevél feliratkozóimnak. Írtam cikket a szabadúszószületik.hu-ra, most jelent meg a Freelancer blogon a kutatásom, ami ugye az előző adásban el is hangzott, az online kurzus árazás titkairól volt szó ebben, és a tanulságairól, és ez is ugye egy olyan dolog, hogy oké, csináltam saját magamnak alapvetően egy kis kutatást, aminek lett egy-két érdekes eredménye és tanulsága. Megtartsam ezt magamnak? Ez egy rohadt jó info egyébként, ezt pénzért kéne adni szerintem, azt az egy-két fő tanulságot, azt a sarokpontot, ami kijött végeredménynek. Igazából
ez is megfordult a fejembe, hát ez tök jó, ebből akkor csinálok egy online kurzust, és akkor majd azt milyen jól eladom, és majd abban ezt az infót belerakom. Nem. Most nem erre van szükség. Arra van szükség, hogy minél több emberhez eljusson az info, hogy én élek, létezem, és tudok segíteni vállalkozóknak a vállalkozásukat fejleszteni, és az árazásukat rendbe tenni. Jó, akkor mi legyen a megoldás? Rakjam ki a szabadúszószületik.hu-n egy blogcikkbe? Hát nem rossz, de nincs túl nagy forgalom a szabadúszószületik.hu-n, például egy freelancer bloghoz képest. És pont ennek kapcsán jutott az eszembe az, hogy de hát a freelancer blogon ott igazából lehet vendégszerzőként cikket publikálni, ha megfelelő minőségű a cikk. Úgyhogy írtam a Szilvinek, és megkérdeztem, hogy hello, itt a cikkem, egy Google Docs linket átküldtem, abban benne volt már megírva az egész cikk, hogy hello, ez mit szólsz, ez elég tuti-e szerinted? Van-e benne elég érték, hogy elég érdekesség ahhoz, hogy ezt a freelancer blogon lehozzuk, vagy lehozzad? És visszaírt, hogy szerinte ez teljesen jó. És most meg is jelent. És a freelancer blogon nyilván sokkal több ember fogja elolvasni ezt a cikket, és fog hozzájutni ez az egyébként tényleg rohadt jó infóhoz, mint hogyha ezt csak a szabadúszószületik.hu-n kiraktam volna egy blogcikkbe. És mondjuk még pluszban kiküldtem volna a hírlevélbe. És mondjuk még pluszban a zárt Facebook csoportba kiraktam volna egy posztba. Sokkal több emberhez eljut az info, sokkal több ember fog találkozni a nevemmel, és sokkal több emberhez eljut az a kis információ morzsa, hogy létezik ez a Keleti István, valami árazásos csávó, aki ilyen vállalkozós, fejlesztős valamivel foglalkozik, és egyébként csinált egy érdekes kis kutatást, aminek lett egy tök jó, hasznos eredménye, amit bárki alkalmazhat a saját online kurzusának az árazásához. Ez egy baromi értékes info, és hogyha ez a csávó egy ilyen baromi értékes infót tud, és kirak, és közkincsé tesz, akkor mit tudhat még? Mi az, amiben még segíthet? És ez az, amit el kell érned neked is, hogy felkeltsd a figyelmet, felkeltsd az érdeklődést, elérjél emberekhez, és aztán elgondolkodjanak azon, hogy na, hát hogyha ez a csávó, vagy ez a csaj, ez ilyen értékes, érdekes infókat tud, és most teljesen mindegy, hogy egy podcastről beszélünk, egy blogcikkről, vendégcikkről, YouTube videóról, TikTok videóról, a lényeg az, hogy értéket adjál, és érdekes legyél a célközönségednek. Akkor előbb-utóbb elkezdenek jönni az ügyfelek, és velük együtt elkezdenek jönni a bevételek is. És el tudod kezdeni termelni azt a pénzt, amit szeretnél. Kívánom neked, hogy ez minél előbb sikerüljön, remélem, hogy ezt az adást is érdekesnek és hasznosnak találtad. Gondolkozz el azon, hogy te az utolsó munkahelyed, utolsó pozíciójában kb. Mennyi pénzt termeltél az adott cégnek, és ezt ültesd át, hogy igen, te ezt meg tudtad csinálni, mi a bánatért ne tudnád ezt megtermelni a saját vállalkozásodba? Én egyszerűen nem látom az okát, hogy ezt miért nem lehetne a saját bizniszedben megcsinálni, vagy ettől sokkal többet egyébként. Mi a fenért ne tudnád ezt megcsinálni? Miközben szabadabb vagy, miközben nem szólnak bele a munkádba, miközben senki nem dirigál, miközben nem kell idióta feladatokkal elvinned az idődet, mert hogy azt mondta a főnök, hogy most mindent el kell dobni, és akkor muszáj valami hülye feladatot csinálni. Prezentációkat gyártani reggeltől estig, amikről tudod, hogy holnap már a fiókban lesznek, és senki nem fog ezekre emlékezni. De ma rohadtul fontos egy-egy főnöknek. Ha ezek mellett tudtál szemmel látható pénzt termelni a cégnek, amelyiknek dolgoztál, akkor biztos vagyok benne, hogy saját vállalkozásban, a saját szabályaid szerint, abban a témában, amit szeretsz csinálni, amit tudsz csinálni, akkor tudsz ebben pénzt termelni. Csak meg kell találnod
ahogyant, hogy hogyan tudsz jól és sok pénzt termelni. És még egy ugye kis gondolat, hogy nem gyorsan kell meggazdagodni, hanem nagyon. Ne holnap akarjál több millió forintos bevételt, hanem építsd fel, hogy ez stabil legyen, stabilan működjön a vállalkozásod. És hogyha lassan is emelkednek a bevételeid, mert várhatóan ez a realitás, lassan fog emelkedni a bevételed, nem egyik hónapról fogsz 0-ról 10 millióra ugrani. A lényeg az, hogy stabil legyen, minden hónapban meglegyen az a pénz, amire neked szükséged, igényed, vágyad van, hogy te ebből szeretnél megélni, ebből tudsz jól megélni, ezzel érzed magad komfortosnak ezzel az összeggel, és még többel, mert tudsz még többet csinálni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, iratkozz fel a szabadúszószületik.hu-n a hírlevélre, kövessd be a Szabadúszó Születik podcast csatornát a Spotify-on vagy Apple Podcasten, adjál rá egy 5 csillagos értékelést, és ajánld más vállalkozó vagy vállalkozni vágyó ismerőseidnek is a podcastet, a szabadúszószületik.hu oldalt, illetve az ott található online kurzusokat, és hogyha érdekel téged az, hogy hogyan tudunk együtt dolgozni, és hogyan tudok én egy mentorprogram keretében segíteni neked, hogy a vállalkozásodat átnézzük, és feljebb húzzuk, több pénzt tudjál belőle csinálni, termelni, akkor a szabadúszószületik.hu-n a mentorprogram alatt, menüpont alatt találsz ezzel kapcsolatban további információkat. Várom a jelentkezésedet, szép napot kívánok, szia!